Általában hosszasan készülődünk ünnepeinkre, így a húsvét előtti előkészületi idő is hosszú volt a nagybőjt ideje. De már túl vagyunk húsvéton. Mi marad az ünnep után? Mi marad az ünnep után akkor, amikor voltak szép ünnepeink, találkoztak a családok, voltak istentiszteletek, és az ünnep múlik. Nyilvánvaló, hiszen az a pár nap, ami az ünnep hangulatát is jelzi, az szertefoszlik. De megmarad-e az, ami az igazi lényege? És ami a húsvét ünnepéhez hozzátartozik, az a túláradó öröm. És én igazából ma erről az örömről szeretnék beszélni. Arról az örömről, ami egészen más, mint az gerjesztett emberi örömök. Oka persze ennek is van természetesen, de ez az öröm valahol az élet győzelme fölötti öröm. Az élet győzött a halál felett. Ki az, aki ezt igazából megérti? Az, aki már megtapasztalta, mit jelent a halálfélelem, mit jelent a szorongás, és mit jelent az, hogy szembesülni az elmúlással, szembesülni úgy, hogy elveszítettem valakit, páromat, társamat, gyerekemet, szülőmet, amikor az emberben nagyon erősen belemar a fájdalom, és tehetetlen vagyok. Nekem sokszor meg kell állnom koporsók és urnák mellett. Valamit kell mondanom. És nyilvánvalóan nem a halottról predikálok, mit is mondhatnék. Mert jó ember volt, szorgalmas, sokakról elmondható. Az, ami igazából vigasztalást ad, az az, amit az Isten ad nekünk. Az Isten pedig azt adja, azt az ősi hírt, Krisztus föltámadt, valóban föltámadt. Halála, föltámadása, új élete megpecsételte a halál sorsát. Úgy mondja Pál apostol, hogy halál, hol van a diadalmad? Halál, hol a te fullánkod? Itt születik meg a keresztény remény és a keresztény öröm. De ez az öröm, ami az első nemzedékek számára az igazi nagy-nagy átható örömöt jelentette, menet közben elkopott. Elfelejtettünk örülni. Már nem is tudjuk igazából, hogy szabad-e örülni. Mert az örömeink rövid lejárat örömök. Olcsón megvenni valamit, nyerni valamin, esetleg reménykedni egy lottószelvény jó kitöltésében. Szóval ilyen örömeink vannak, talán sikerek fölött is, de az a mély öröm, az a nagy-nagy öröm, ami az Isten öröme, az már nem a miénk. Miért? Azért, mert megszoktuk. Mert azt gondoljuk, hogy a szavak kiüresedtek, hogy a Biblia évszázados, évezredes mondani valója annyira magától értetődővé vált, hogy talán úgy olvasok a Bibliánkat is, hogy hiszen ezt ismerem. Ezt a mondatot nyugodtan kihagyhatom, hiszen erre emlékszem, pedig nem így szabad olvasni, hanem úgy, mint aki levelet vár, talán a kedvesétől, ahol minden szó fontos, ahol mindent újra kell olvasni, hogy értette, mit gondolt. Benne van a szíve szeretete, benne rezdül egy személyiség, benne van minden. Tudom-e így olvasni a Szentírást? Egy budapesti esetet hadd mondjak el. Presbiteri ülést hirdetett a lelkész kolléga, és persze állítattal kezdődött, hogy a gyülekezet vezetősége volt együtt. Állítattal kezdődött, és egy idős presbiter bácsi elszúnyókált az állítat alatt, és egyszer fölriad, és kérzi, nagy tisztelt úr, még prédikál vagy, ezt már komolyan mondja. Itt tartunk. Szóval, hogy prédikálunk, meg úgy hallgatjuk, mintha nem volna fontos, hogy aztán majd a fontos dolgokra már másképpen reagáljunk. Tessék elinni. Úgy prédikálunk, hogy komolyan mondjuk. Úgy szeretnénk prédikálni, hogy mindenki vegye észre. A húsvét az nem egyszerűen csak naptári ünnep, hanem az ember szíve, lelke igazi ünnepe. Úgy szeretnénk prédikálni, hogy mindenki számára nyilvánvalóvá legyen a keresztény öröm, az egy most is áradó, sőt, túláradó öröm. Úgy szeretnénk prédikálni, hogy mindenki tudja meg, hogy az élet fölötti öröm, a föltámadás fölötti öröm, az mindenki élet ma is, itt is, ebben a városban is. Az öröm az azt jelenti, hogy az Isten megajándékozott. És ezért harsog tavasz idején az öröm igék sorozata, ezért van az, hogy minden időben
Igazából ez adja meg az alaphangot. Akkor is, ha már elfelejtettük, újra meg kell találni. Vissza a forrásokhoz. És lehet, hogy sokat kell mélyreásni. Lehet, hogy sokat kell töprengünk. Lehet, hogy sokat kell forgatni a szívünkben egy-egy mondatát a Szentírásnak. De tudjuk, a poshatkút is akkor lesz igazán elevenni, hogyha azt tisztítják. Hogyan? Úgyhogy kimerik. Sokat ki kell merni, hogy aztán újra buzogjon a friss. Sok mindent el kell hordanunk az életünkből, a gondolatainkból, az érzéseinkből, hogy rátaláljunk az igazira. És akkor lehet, hogy mi is tudjuk boldogan énekelni, ahogy fiataljainktól hallottam, az Úr van itt, az Úr van itt, a te Istened, a te Istened. Felelgetősen énekelték, és az ember szinte érezte, hogy igen. A csillogó gyerekszemekben, fiatal tekintetekben ott van a bizonyosság, hogy itt van az Isten. És ez nem fikció, nem teológia, hanem személyes tapasztalás. Öröm. Az öröm vonzásában élő embernek pedig egészen sajátságos feladata van az örömet továbbadni. Minden tekintetben felelősek vagyunk. A ránk bízott örömért is. Ezért olyan nagyon fontos, hogy tanuljunk meg újra örülni. Pál apostol így is figyelmeztet, örüljetek az Úrban mindenkor, ismét mondom, örüljetek az Úrban. Azt jelenti ez, hogy az Isten öröme az nem egyszerűen egy valamiféle epizód fölötti öröm. Ez valami nagyon távlatos, valami nagyon szép, amikor az ember az egész életét úgy egy nagy egészben tudja. Valaki úgy fogalmazta nekem a múltkoriban, hogy megértett valamit a Bibliából, kérdéseire választ kapott, és azt mondja, tudja, most lett számomra gömbölyű a világ. Olyan kerek egész. Mikor jutunk el oda, hogy az összetöredezett lelkünk, lelkületünk egyszer úgy kikerekedik. Hogy mosolyra is kerekedik a szánk, hogy a szemünk is úgy kerekedik, hogy benne lesz az öröm, hogy benne lobog az, hogy hát az Isten van velem. És hogy ez az öröm, ez a húsvét óta árad igazából. Az ünnepek között a keresztény örömben nagyon fontos szerepe van Pünkösd ünnepének. Ez mennyiben egészíti ki a húsvéti örömhírt? Hát lényegileg azt kell, hogy mondjam, hogy a húsvét öröme a Pünkösdben teljesedik ki. Mert Jézus azt mondja a tanítványoknak, elmegyek, de elküldöm a pártfogót. A pártfogó, hadd mondjam a görög szót, ami ott áll a Szentírásban, az eredeti görögben, paraklétosz. Pártfogó, vigasztalás lelke. Aztán később majd mondják a latin szóösszetételben sancte, sanctus spiritus és creator spiritus, teremtő lélek. A teremtő lélek, a szent lélek, aki jön és Jézust hozza el a szívünkbe. Minden szó, amit megértünk Isten igéjéből, és azt valóban a szívünkbe zárjuk, az azt jelenti, hogy a Szentlélek csodát tesz bennünk. Mert a tapasztalásaink ellenére győz bennünk. Mert a mi tapasztalataink mire valók? Az a 30, 40, 50, 70, 80 esztendőnk, akár rövidebb, akár hosszabb élettapasztalat, olyan bölcsek tudunk lenni. Mert azt gondoljuk, hogy eligazodunk a politikában, a fociban és egyebekben, pedig ez nagyon csekély kis információ tömeg, a világ nagy egészéhez képest. Azt gondoljuk, vannak életbölcsességeink, magunk sorsa és élete felől is, hite vagy hitetlensége felől. Mindez édes kevés ahhoz, amit Isten a világról tudott, amivel meg akar ajándékozni. Mi tudjuk azt, hogy így szoktuk mondani, ugye, hogy a halál ellen nincs orvosság, mert hogy ez a tapasztalatunk, és akkor Isten megüzeni, Krisztus valóban föltámadt, és ilyen biztató szavakkal indít útnak, és azzal is útnak indít, hogy legyen benne örvendező az egész lényünk. Hogy erre nincs tapasztalatunk, ez való igaz. És mégis azt mondom, hogy az új tapasztalatok birtokában tudjuk és értjük meg, hogy milyen is az Isten világa.